Sziasztok! Sziasztok, én Dorina vagyok, és itt van velem. Bianca. És ez itt a Dobi. Ja. Na, És ez itt egy ilyen kóstolós videó lenne, amik kicsit olcsóbb dolgok. És ezeket fogok megkóstolni. kíváncsi vagyunk, mert direkt olyanokat vettünk, mert igaz, nagyon Erre nagyon kíváncsi vagyok. meg erre a undorítóságra. Ja. Mert amúgy én nem szeretem egyébként a magyarót, de Tetszik, oké. mert nem is szállja. Szóval, Ja, elképesztő, hogy még nem ettünk ilyet. Kinder Sokobon. Sokobon. Csak nem tudunk angolul. Várjál. Kintabonám, ezt már sok ember evett. Csak mi vagyok ilyen idióták, hogy evettük. Nem. Ja, jó, még akarsz csak éljük. És mivel úgy gondoljuk, hogy ez undorító, feljön. Ezt fogok megkóstolni. Nem tudom, Mi beszélsz? Oh, na, úristen. Fúj, ez ragad. Oda. Ez ragad. Ragad. Fúj. Nézzük 3, 2, el sem bírom rágni. Ez undorító, hagyás ízű. Beleragadt összefogom. Még jó, hogy nem haraptam rá teljesen. Ezek után kell a spray. Ez nagyon szar. És kiadtunk érte feleslegesen 120 forintot. Kiadod a hideg. Dobába teli. Ezt se ettünk végül, és én nem ettem. Meg találtuk ki a hordórágot. Hordórág. Állítsd meg a videót, nem tudom ki mondani. De nagyon kíváncsi lesz, hogy meg. Lássatok fogja! Csöcseltem, és a szánkba kell. Kezdem én. Jó, nem? Jó. Ez tök jó. Ez tök jó. Szőlőnek a... nem tudom mi a. Csak alig jön belőle. Most ez jön. Alig jön belőle. Azért sietünk, mert szalom nem bírja sokáig. Elnézést. Az iPhone telefonot, ez nem mindegy. Az iPhone. Na Most jön szóval. az a szakság. Ez magyarós. 3, 2, 1. Nem se. Ez puffasztott és ez nem is magyaró. Kinder csokikor nem lehet csalódni. De ez egy hót kuka. Új. Következő. Cukorfa lesz. Vagy csak úgy. Ez volt eddig a kedvencünk. Ilyen Diánás. diánás. De azt hittem, hogy ez a világos barna. Nem banános vagy ilyesmi. Ez nem, mint a pálinka. Fú, és nem folytatja. Ez nagyon undorító, ezt ne vegyetek. Halljátok. Na tehát elveszett az elköszönésünk, és nem tudom, hogy hogyan. De Dorina nevében is elköszönök, tehát ha tetszett, akkor lájkoljátok és iratkozzatok.